nem jó! Szia! Se nem jelző, se nem tudálózó, egyenesen belépünk. Mi? Jön a nagy busz, videós áztatok. Ez a nagy busz el. Szerzsdok el! Mama szedi a virágot! Menjünk a Svájcba! Mi? Hány utáljuk! Menjünk Svájcba! Szerzsdó! Puton vannak csutakék! Mennek a Csiamba! Itt van Mikies! Jó! Videós! Úsítja! Nap a szememben nem látunk, csak ilyen! Hát miért késztek ki, mint a jártunk a látunk? Valaki két évesek oda sem tudnak. Láttad oda? Mit? A rádióban? Jártál úgy, két évesek. Mi? Mit jártál úgy, minden két évesek? Igen. Vetes a módtes! A titeket vetatnák. Na menjünk el! Menj, de hova? Megjelent ma ismernek, hogy milyen boló vagyunk. Igen, Ne nyújszál, hogy veszel! Nézzétek meg! Szervusz! Na szervusz hozzá! Hozzá jelentkezünk, most megyünk körülre! Így van! Szeretnék!